Hello, hello, sziasztok srácok, itt Dead on Wheels. Ma pedig ezt fogjuk kinyitni. Hogy mi van benne? Hát lássuk. Szóval, mint azt már a thumbnailben láthattátok, rendeltem egy Tascam DR05-ös diktafont, egy hordozható diktafont, amivel remélhetőleg fogom tudni javítani a hangminőséget. Most még a régi hangot halljátok, ugyanis eddig egy appot használtam, ami nem volt egészen megfelelő. Épp élőben megy rajta a kép ilyen kontrollverzióba, hogy legalább a videó jó legyen, mert hogy itt ülök az irodánkban, csörög a telefon a háttérben, már munkaidőn túl vagyunk, és jó lenne ezt megcsinálnom. Na, de kezdjünk is hozzá, mi van a dobozban, jó? De először is itt van ugye a készülék, Tascam DR05 verzió 2-es, ami már egy fejlesztett diktafon az előző DR05-öshöz képest. Ezt egyőre félretesszük. Akkor a dobozban még találunk egy 3 éves garancia papírt, legalábbis ahonnét ezt rendeltem. Ezt ide rakjuk félre, illetve egy pazi nagy magyar nyelvű használati útmutatót. Igen, én ezt már kibontottam és tudom, hogy mi van benne, de ezt is félretesszük. Na, de kezdjünk is hozzá ahhoz, amiért mindenki itt van és mi itt vagyunk. Ez de nagyon laza volt. Tehát a Tascam DR05 verzió 2. Hát itt nagyon sok minden rá van írogat fel erre a dobozra. Szériaszámok, hogy néz ki, kisebb technikai adatok. Kezdjük is azzal, hogy mi az, amit a csomagolás tartalmaz, jó? És akkor ezt közben ki is bontjuk. Most én ezt már korábban persze természetesen kibontottam, és tudom nagyon jó, hogy mi van benne. Egyszer kapunk hozzá egy USB-B adatkábelt, ez elvileg 80 centis. Ezzel tudjuk egyrészt árammal ellátni, hogyha nincsen benne elemünk, illetve ezzel tudjuk lementeni az adott hangfelvételeket az eszközről. Ezt is egyelőre félretesszük. Akkor a továbbiakban ugye van még itt egy többnyelvű használati utasítás, kezelési karbantartási mutató. Most itt nem tudom mennyire látszik a dobozba, itt van egy kis hely, itt volt benne 2 darab ceruzelem, de ezt én már beleraktam a készülékbe. Más ne is nagyon keresünk a csomagolásba, a dobozba, ugyanis ennél több mindent nem fogunk kapni. Illetve itt van maga az eszköz. Hoppá, ezt most majdnem sikerült ledobnom. Ezt viszont így, ahogy van, szerintem vissza is rakom ide a dobozba, mert egyelőre erre nem nagyon lesz szükségünk. Igen, kicsit bénák a mozdulataim, ezt marha nehéz csinálni, úgyhogy a féltem van egy bukósisok, amin van egy kamera. Na, de mindegy, ezt ide betesszük a háttérbe, marha jól néz ki, tök jó. Na, tehát hogy rá van írva a dobozra, kapunk hozzá 2 darab ceruzaelemet, egy kezelési karbantartási utasítást, magyar és több nyelven, magát az eszközt, egy mini USB kábelt, illetve egy microSD HC kártyát, ami a V2-ből kifolyólag egy 4 gigás kártya, amit nem fogunk megtalálni a csomagolásban, külön csomagolva, mint mondjuk a Zoom H1-eseknél, hanem a készülék jobb oldalán található egy microSD foglalat. Ezt megpróbáljuk kicsit közelebb jönni, hát hogyha akkor jobban látszik. Ezt, hogyha kinyitjuk, ez egy gumis foglalat, és ebbe itt található a 4 gigás kártya, ez nem tudom mennyire fog látszani. Bezoomolunk. Jó, és akkor ugyanezen az oldalon itt van ez az USB bemenet, amivel ugye a készüléket a gépünkhöz tudjuk csatlakoztatni. A bal oldalán az eszköznek van egy kimeneti csatlakozás, standard 3,5-ös jack dugós fülhallgatót, fejhallgatót rá tudunk csatlakoztatni, illetve egy hold gomb. Szóval ez a hold gomb ez nagyon jó hasznát tudja adni annak, hogyha ezt bekapcsoljuk, és akkor mondjuk használat közben, teszem azt motorozáskor nem nyomkodjuk el az eszközt. Hát a készülék hátulján van egy kis hangszóró, ez gyakorlatilag használhatatlan, itt a Zoom H1-nek előnye van, hogy az ő hangszórója bár halk, de használható, ez bár halk, de teljesen használhatatlan. Van egy tripod csatlakozó kis furatunk, illetve az elemeknek a csatlakozási lehetősége, és hát igazából ennyi lett volna, amik így a perifériákat illetik. Szemből ugye van egy egyszerű bekapcsoló gombunk, felvevő gombunk, illetve különféle menü gombok és play gombok. Ezt így talán egy kicsit jobban látjátok majd. Illetve a jobb és a bal mikrofon a felső felületen. Na most itt egy kicsit puskázni fogok, mert ezzel a részével már nagyon nem vagyok képben. És egy kis videót indítsunk a háttérbe, hogy talán akkor így jobban élvezhetőbbé válik ez a dolog. Tehát ugye amit műszaki paraméterként
felsorolnak ennél az eszköznél, az egyrészt az, hogy mivel beépítettek ugye a mikrofonja, és nem csak egy mikrofonnal rendelkezik, mint általában a társai, ezért 2 darab AB irányú gömbkarakterisztikás kondenzátoros mikrofonnal rendelkezik, amiket akár 125 decibel hangnyomásig is terhelhetünk. Ez egy elég magas decibel nyomás, ez gyakorlatilag egy repülőgép sugárhajtóművének felel meg távolból, tehát nem egy kis decibelről van szó. Rendelkezik felvételi időzítő funkcióval, tehát ha egyből nem szeretnénk fölvenni, de mondjuk 10 perc elteltével akarjuk mindezt megtenni, akkor azt is lehet csinálni. Illetve nagyon sok egyéb speciális funkciója van, mint beépített equalizerek, felvételi módokat lehet állítani WAV, BVF, illetve MP3 között. WAV-ba 24-16 bites, MP3-ba egészen 320 kilobit per szekundumos formátumig tudunk menni. Berakhatunk jelölőpontokat a lejátszásokhoz, a visszajátszásokat gyorsíthatjuk, lassíthatjuk, tehát igazából nagyon sok dologra lehet ezt használni. Mi egymás? Hát kapcsoljuk be a készüléket, jó? Ezt igazából úgy tudjuk megtenni, hogy a Home gomb mellett jelölve van ugye a kibekapcsolási funkció, ha ezt hosszan lenyomva tartjuk egy olyan 3-4 másodpercig, lehet, hogy csak 2, akkor ez a kapacitív kijelző szépen bekapcsol. A kezelése, hát megmondom őszintén, hogy én nem igazán néztem meg a kezelési útmutatót. Marha egyszerű, különféle gombokkal rendelkezik ugye itt. Nyilván van egy lejátszás, hangerő, tekerés, illetve menügombok. Hát ugye a felvételi beállításokat nagyon egyszerűen be tudjuk állítani. Megnyomjuk a menügombot, és itt már látjuk is, hogy felvételi beállítások, lejátszási beállítások, fájlok között tudunk nézegetni, amiket felvettünk. Akkor a hangszórója ugye a készüléknek, egyéb beállítások. Nagyon egyszerű a kezelése, árban gyakorlatilag ugyanott van, mint a Zoom H1. Aztán kinek melyik tetszik jobban. Tehát nekem ez személy szerint kicsit jobban tetszik, mint a Zoom H1, illetve az, hogy a gombok azok itt rögtön a kezelőfelületen kézre állnak. Illetve hát azért a 4 gigás SDHC kártya, amit gyárilag kapunk hozzá, az nem egy utolsó szempont. Na, de hát ennyi lett volna most gyorsan ez a régi hanggal, de nézzük is meg, hogy mit tud az új hanggal produkálni, jó? Rögtön itt vagyunk. Ez mondjuk a videófelvételi technológiának hála, gyakorlatilag, hát nem is tudom, ennyi. Na, itt is vagyunk, és most már a taskemet halljátok, nyilván egy külső mikrofonnal, mert hogy a kamerám még mindig a sisakomon van, és nem tudom kézben fogni. Megpróbálhatnám, de inkább így legalább szabad mind a 2 kezem, és azt tudok vele csinálni, amit szeretnék. Na, tehát ugye felvételt nagyon egyszerűen tudunk ezzel indítani, mivel menet közben, na jó, erre térjünk meg vissza. Tehát a felvételt azt a reggomb egyszeri megnyomásával tudjuk élesíteni, ekkor élessé válik a jobb és a bal sáva, mint itt láthatjátok, nem tudom mennyire látszik a felületen, most talán amikor beszélek, hogy itt van egy ilyen 2 bár, ami ugrál. Itt be tudjuk állítani a gain levelt, tehát ezt a beviteli hang erősséget, hogy mekkora alsó-felső decibeltartományba kezdjen el rögzíteni. És hogyha úgy gondoljuk, hogy ez megfelelően jó, akkor a rekordgomb újbóli megnyomásával egyből gyakorlatilag élessé tud válni ez a rendszer. Ha minden igaz, és már miért lenne az, ugye menet közben is lehet valamennyire hozzáállítani az input levelt, hogyha véletlenül kicsit közelebb van a szánkhoz, mint hogy én most ezt teszem, és most megint csörög a háttérbe a telefon. Tehát, hogyha kicsit közelebb van, vagy esetleg nem úgy érzékeljük ezt a felvételi hangerőt, akkor menet közben ezt tudjuk állítani. Most ugye be lehet állítani low-cut filtereket, amiket nyilván egy ilyen felvétel esetében most nem fogok beállítani, de remélhetőleg, hogy azért ez a hang lényegesen tisztább és jobb minőséget tud produkálni, mint az eddigi mikrofonom, ami egy eléggé low budget megoldású mikrofon volt. Én eddig személy szerint meg vagyok felelégedve, rettenetesen könnyű, nagyon könnyű használni. Tudom ajánlani mindenkinek, akinek esetleg a Zoom H1 annyira nem jön be. És hát igazából ennyi. Szerintem egy nagyon jó termékről van szó, és mindenképp lényegesen tisztább
hangot lehet vele elérni, mint mondjuk egy egyszerű applikációval, vagy akár egy telefonnak a programjával. Hát ennyi lett volna, srácok, remélem, hogy mindenkit el tudtam látni egy kis információval a Tascam kapcsán. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenképp itt iratkozzatok fel a csatornámra, hogy minél frissebb információkat kapjatok. Addig is köszöntem, hogy velem voltatok, legyetek rosszak, motorozzatok sokat, sziasztok!